Oké, srácok, ebben a videóban Tájföld dzsungeleiben keressük a bolygó legbizarrabb rovarát. A savköpő hegedűs bogarat, hogy kiderüljön, valóban annyira veszélyes, mint ahogy a helyi legendák mondják. Kezdjük el! Nem csak szuper egyediek, hanem hatalmasak és nagyon veszélyes védekező mechanizmusuk van. Olyan, amit más állatoknál nem látni. A bogár képes savat kiválasztani és permetezni, ami vakságot okozhat. Mi pedig pont őt keressük. Most kezdtük el a keresést, és már is találtunk valami őrült dolgot. Nézd meg ezt! Kapaszkodjatok, ha arachnofóbiátok van. Ez egy hatalmas arany gömbszövő. Wow, ez aztán óriási. Gyere ide! Ó, te jó ég! Vigyázz már, hátadon! Ez idegörlő, hol van most? Ott közvetlenül a zsák közepénél. Finoman. Vigyázz, visszajön. Most már visszafelé mászik. Oké, hallom. Azt a nézd meg! Te jó ég! Nézd meg a méreteit. Ő veszélyes? Ezeknek a pókoknak fájdalmas a csípésük, de szerencsére nehéz őket annyira felrázni, hogy tényleg meg is harapjanak, szóval ha óvatos vagy bele, akkor semmi bajod nem lesz. Micsoda pók! Ezt nézzétek meg! Ez a legnagyobb példány, amit valaha láttam. Ez egy jó jel arra, hogy jó úton járunk. Reméljük, legközelebb megtaláljuk azt a rovart, akit keresünk. Tedd vissza a pókot, haladjunk felfelé. Ezek a bogarak nagyon jól tudnak rejtőzködni. Imádják a sötétet, a szűkréseket és a vizet, tehát tökéletes helyen vagyunk. Sziklahasadékok, kidőlt fák és a közöttük lévő gombarétegek, szóval ez tökéletes. Oké, szia Andrew. Megpróbálom megfordítani, megnézni, mi van alatta. Gondolod, hogy jó helyen vagyunk? Óriási hangyafészek! Hol? Hatalmas. Ott közvetlenül feletted, vigyázz! Megvan! Meg is csípett. Azt hiszem, hogy valamilyen bika hangya. Ez az első csípésem Tájföldön. Oké. Srácok. Ott! Majom! Gyertek a kamerával! Oké, király. Nézd meg ezt. Igen. Egy majom. Ott van. Srácok, halljátok? A háttérben riasztóhívást ad. Észnél kell lennünk. Klassz. A dzsungel leopárdoknak, medvéknek és tigrisnek is otthont ad. Ritka az olyan víz, mint a patak, és a száraz évszakban beszárad, ami veszélyes lehet rám és a haverjaimra nézve. Úgyhogy óvatosnak kell lennünk. Ezek a bogarak hatalmasak, nagyobb helyet fognak kedvelni, mint mondjuk egy kis repedést, mint ez a szikla itt. Nézzük ezt a fát. Nem látok elég gombát. Gomba kell? Érzed a gombaszagot? Nedvesség kell. Ezek a rovarok az életük nagy részét itt töltik, kivéve a lárva állapotukat, amikor tényleg a vízben élnek. Ott van. Nézzétek. Srácok, van egy rákom. Rák? Nézd csak. Klassz. Erdei rákok. Fogadok, hogy elég jól síp. Igen. Igen. A legrosszabb helyre kapott el. Engedj el. Nem már. Azt hittem, így maradunk. Nem vérzek, de keményen megcsípett. Rengeteg van a rákokból itt, a patakmederben. Mint egy partirák, amit az Árapály-medencében találni. Nem szoktam hozzá, hogy ilyeneket lássak egy pataknál. Sok van belőlük, nézzétek csak, itt a lábuknál. Ez kemény srác. Szia! Több vadon élő állat kell, ez jó jel. Lassan közelebb kerülünk. Látod a gombát? Pontosan ilyen kell. Az ilyen gombával teli rönkök tökéletes élőhelyet biztosítanak a bogarainknak. Pontosan ezt szeretik a hegedű bogarak. Látsz valamit? Nem. A csapat többi tagja talált valamit. Ott vagyunk. Egy mangrove erdei sikló. Forgunk? Igen, forgunk. Oké, úgy tűnik fennmarad. Ez csak... Oké, fordulj vissza.
Vigyázz, Mark! Nem mérgesek. De harapnak. Maradj távolabb. Megnézem, le tudom eszedni. Ó! Láttad, hogy megharap? Igen, megpróbálom. Ez az. Oké, megvan, meg lesz. Oké, ez az. Ez intenzív volt. Megfordult, és néhányszor rám mart. Szerencsére nem mérgező. Bizonyos értelemben úgy néz ki, mint egy zöld mamba. Legalábbis elsőre olyannak tűnt. Olyan, mintha hagynád, hogy megharapjon. Látod? Látod, feltűnő? Nézd, hogyan laposítja ki a nyakát. Minél nyugodtabb vagyok, annál nyugodtabb ő is. Nagyon ritkán találkozni egy ilyennel. Jellemzően sokkal feljebb vannak a lombkoronában, és mindent keresnek, ami befér a szájukba. Jellemzően békákkal, madarakkal táplálkoznak. Muszáj volt megragadnom, hogy ezt bemutassam. Egy egész majomcsapat van felettünk, vélhetően azért néznek rám, mert megőrültem, és nem láttam még ennyi mindent Tájföldön. Ez messze a legmenőbb felfedezés. Szerintem közeledünk már a bogarainkhoz is. Előveszem a lámpám, és bebújok alá. Úgy érzem, ez tökéletes hely arra, hogy megtaláljuk, amit ma kerestünk. Látsz valamit, Mark? Ó, te jó ég! Srácok, megvannak. Látod őket? Igen, de nagyon furák. Te jó ég. 8-an vannak kb. És azt mondtad, 80 belőlük? Kb. 8-an. Itt vannak összezsúfolódva, és csak simán rátehetném az üveget. Jó esélyem van rá, hogy el tudom kapni az egyiket. Oké, szóval ezt fogom használni. Sok szerencsét, srácok! Ez nem működik. Mozognak? Igen, gyorsan. Nagyon gyorsan. Ez nagyobb kihívás, mint gondoltam. Érzed? Érzed ezt a szagot? Szagod meg. Ez a savszaga, amit permeteznek. Csípős. Oké, akkor használom a szemüvegem, ha a szemembe fröccsenne. Ez az egyik veszélye az állatnak. A helyiek azt mondják, hogy megvakulsz, úgyhogy kénytelen vagyok szemüvegben csinálni. Kell egy. Itt van egy. Megpróbálom megfogni. Ez zseniális lesz. Megvan! Elkaptad? Ez az. Gyere az üvegbe. Te jó ég. Ez őrület volt. Megcsináltuk, srácok. Már ránk is spriccelt egyet. Oké, menjünk egy olyan helyre, ahol meg tudjuk nézni egy kicsit jobban a bogarunkat. Így már azért érthető, hogy miért ő az egyik legfurcsább bogár a világon. Oké, itt az ideje, hogy közelebbről is megvizsgáljuk. Szerencsére több volt is, ahonnan ez jött, de azért óvatos leszek. Na, kezdődik. Azt nézd meg. Viccelsz velem? Láttál már életedben hasonlót? Egészen különleges. Tisztán látszik, miért hegedű bogár a neve? Hiszen hegedű alakú. És azok a szárnyak a test oldalán némileg áttetszőek, lakszerű megjelenése van az egész állatnak. Szóval azt kell, hogy mondjam, pontosan leírták. Vannak különböző színváltozatai is, ez a karamell barna színű. Igyekezzünk óvatosan bánni vele, nagyon erős védekező mechanizmusuk van. Vajsavat választanak ki és permetezik. Érzem a szagát is. Biztos van az üvegben. Majdnem a só illatára emlékeztet, nagyon csípős, könnybe is lábad a szemed. El tudom képzelni, hogy ha közvetlenül a szemembe menne, akkor mi történne? Talán azt kérdezed, hogy a rovar méretét látva valóban akkora-e, amekkora ez? Valójában nem, akár ennek a duplája is lehet.
Most megnézzük közelebbről. Ó. Honnan jön a sav? A savat a hasukból választják ki, szerintem alulról. Megpróbálom letenni, hogy lássuk, ahogy kilövi. Látod ott a hasát? Szóval biztos, hogy innen a hátsó részből választja ki. Igen. És hogy... Jól vagy? Igen. Meg akarom mutatni a középső részét a mellkasának. Recész szélei vannak, szinte olyan, mint egy kés mindkét oldalán. Bizarr és fenyegető. Majdnem olyan, mint egy zsiráf. Úgy néz ki, mint egy óriási bérgyilkos poloska. Meg egy csótány, és egy imádkozó sáska gyereke. Valójában elképesztő bizarr. Tényleg a legkülönlegesebb bogarak egyike, amit valaha láttam. Most már láthatod, hogy milyen hosszú az antennája. Ezeket érzékszervekként használja a környezetben való navigálásnál. Láthatod, milyen lapos? Nézd meg, milyen lapos a teste. Úgy tervezték, hogy a kéreg és a gomba közé illeszkedjen. A két apró gyöngyösszem és a hosszú szarvas csápok között az arc közepén van egy állkapocs is. A bogarak óriási ragadozók. Nem tűnik veszélyesnek, de sosem lehetünk elég óvatosak. Mit szólnál mondjuk ehhez? Ha azt mondanám, ez egy nagyon sikeres kaland itt a délnyugat-tájföldi Kankurchan Nemzeti Parkban, ahol a véleményem szerint a bolygó legbizarrabb bogarával találkoztam, a hegedű bogárral. Oké, tegyük vissza a rönk alá és menjünk haza.